Ez Apocalypse City! Oh! Na ez megint majdnem elcsapott. Jó reggel! Szasztok kiborgott! Mondom, hogy sok Connery! Daniel Craig! Mondom, Roger! Idióták, sok Connery! George Lazenby! Ki? Daniel Craig a király! Szia, Surfer Dave! Láncfűrészes Dave lettem! Hello, körmölő zsaru! Csát, csatorna kölykök! Ez a dal megunhatatlan! Ég a gyomrom! Jó reggelt, Sherry, sebbfej, rémpofa, fémcsikor, penge, lézerfény, körmöcske, méregmancs, Jeff. Miau. Szevasz, Batman! Hogy ment a legutóbbi kaland? Jó, megmentettem a világot. Megint. Lejött, hogy kellenek barátok. Szerettem. Feldolgoztam egy veszteséget. Jól megy az imidzsemhez, hogy megkeseredett vagyok. Ezt várja tőlem a nép. A rajongókat ki kell szolgálni. Marad nekem Alfred. Kesernyés kacaj. Na mindegy. És te hogy vagy? Szuperül!